Sziasztok! Most megmutatom, mik vannak a telefonomon. Tehát, itt van a telefonom, iPhone-on van, és az eszközök mappában ugye csak előre szalakodik, mozogni fog a háttér, mert úgy van beállítva. Várjátok, kikapom a wifi-t. Jó, eszközök. Kicsit itt késik a hang, mert utána veszem fel. Kontaktok, számológép, iránytű, és ilyesmik, ugye ezeket nem kell magyaráznom. Akkor a következő mappa a fotózás mappa. Itt is szintén szerintem nem kell magyarázni, fotó, kamera, időjárás. Hát ott az időjárást tudod megnézni, mint mindig. Jegyzetekbe nem sok mindent írok amúgy meg. Beállítások. Vissza. Itt minden itt van, minden leírás hülyeségek. Minden baromság, zene. Utána ott az iTunes-tól, ahol zenéket, vagy esetleg filmeket tudsz megvenni. Ha a gépeden van neked, van akkor a programokat. Utána újságok, utána ott van az egészség, ott ilyen, mit tudom, én nem néztem még, a Game Center van még, akkor ott vannak a videók, Facebook, ami a Facebookot még nem használtam, de tudom mi. Itt az iPhone navigáció, hogyha hátadra rakod jósor, akkor ott van a 89, vagy mit tudom én, ott van ilyen rádió, Google Maps és Shazam. Itt arról a Skype, vagyis hívások, akkor üzenetek, meg Messenger. Ja, amúgy nem sok minden van a telefonon, tehát alig valamik. Mert nem... Tehát például Instagram a másik telefonomon van, tehát ilyenek. Úgy utálom, amikor mozog a háttér, és nem tudom kikapcsolni. Ha itt látjátok a fenti sarokba, vagyis fönt azt a piros hút, azzal veszem fel a képernyőmet, ami csak iPhone-on van, vagyis iPhone-on érhető el. Ja. Igen. És még annyit be kell jelentenem, hogy átsúsztunk a következő ide a másik oldalra, mert hogy beszélek. Akkor Safari, az az internet böngésző, App Store az olyan, mint az Androidnál a lejáróház, vagy a Market. iBooks, könyveket tudsz olvasni, az a podcast, vagy mit tudom én mi ezt, nem tudom mire kell használni, mailek, akkor zseblámpa, részvények, soha nem használtam, akkor ezt sem használtam, ezt a sárgát, FaceTime-ot szoktam használni, általában sokszor, akkor ez a térképek, ezt nagyon szeretem, mivel ez tényleg minden megmutat, és ebben még a GPS is benne van, úgyhogy nagyon szuper. Google Chrome, amit szintén sokat használok, az is egy böngésző. Hát azt is szeretem, mivel az a leggyorsabb, úgyhogy tök jó. Facebook, igen, Facebook is itt van, mindig. Ott akár a leírásban lent lesz a Facebook oldalam,